Dicső Zsolt 1956-ban született Szekszárdon, és itt is élt élete végéig. Munkásságának és életének fontos részét képezte Szekszárd. A szekszárdi I.S. Gyula könyvtár egykori dolgozója is, valamint a PAD irodalmi folyóirat alapító szerkesztője volt 1997-től. Az irodalmi világban Dicső Zsolt íróként, a vizuális költészeti munkáival, valamint a mélárt alkotásaival is jelentős szerepet játszott. Egy igazi tehetséggel lett szegényebb a város azáltal, hogy ő már nincsen közöttünk. Emlékezzünk most meg róla egy rövid versével. Isten veled, művész úr! Itt buszoztak ők is. Utaztam a buszon, nem azon akartam. Itt buszoztak ők is, apám s anyám. Ültek, mint szoktak ott, kívül apám. És ahogy szokta, csak beszélt apám, és ahogy szokta, hallgatta anyám. Mintha valóság volt volna megint, végig gondoltam, mi jutott nekik. Bérházból bérházba panelbilincs, boltban a válasz, hogy momentán nincs. 204 szögöl hétvégi föld, amit a húgom majd megörökölt. Nekem jutott az a panellakás, amiben laktak, az abban lakás. Jutott még nekik egy forradalom, előtte háború, utána sok egyforma nap és sok egyforma év, és kívül maradni nem volt esély. Apámnak jutott majdnem 70 év, anyám 8 év múlva mondta, elég. Azóta utazom itt a buszon, hogy merre és meddig, még nem tudom. Álmodhatnék nekik szebb álmokat, de nem tudok már mást, csak buszokat. Nem tudok álmodni, csak buszokat.